Kínálni akar jönni? Ja. Te fürdesz ilyen sebesen? Hát most van bőven. Üdvözöllek, szia! Kívánom! És hányan vagytok? 3-an? Nagyon jó lehet. Gyere meg! Csak 20-szor. Vigyázok! Nem lehet. Vigyázok! Azért kicsit vizes leszel, nem? Nem, hát ha úgy megyek nem lesz. De a kislányt is vittem, aztán sem. Tényleg? Főúsztalan. Nem semmi. Kurva nagy teljesítményű motorok ezekkel. 1500 Őrület. Nagyon jól nyomják. És ide lehet jönni ezt? Nekünk igen. Igen? Olyan fabrik. Mindenhol, Dunán, Tiszán, mindenhol. Nem semmi. A Dunán nyomtuk 3 hete. Akkor fölkészken áll. De azért hideg a víz, nem? 16. 16. De így nem érzünk. Hát így nem, főleg, hogyha az ember benne van. Mehetünk? Mehetek. Nem is És motoros fia volt. Mi van tényleg a gyerek? Gyere? Motorozik, de most már. Az apja is őrült, de a fia azt nem tudom mit csinál. Mit csinál, gyere? Most mit csinál? Gyere, az kvadlozik. Minden. Minden? Amiben... Hány éves? Hát már 22. Öcsém. tudjuk, hogy milyen aranyosak. Persze, nektek a Márkos Gubái mindig be. Istenem, de drága volt. És hol vagytok? Nekünk itt is van nyaraló. Igen. Lánypadon vagy. Na és ide papucs nélkül? Hát csak is. Papucsa, gyere, aztán aztán. Az esést azt nem megy le, Laci. Egy fejes, ugorj egy fejes. Hát figyelj, vizes legyen. Jó! Ez jó lett volna. Hát igen, most nincs neki már, ezt nem tudnak adni, mert fogtam. Én nem úgy tudom menni, hogy... Figyelj, mindegy már. Tehát tudod, te őrbe meg. Még. Ja. Na? A meccsbe figyelj! Húha! Kíváncsi leszek, mennyire mennyi? Ilyen bárra volt. Nem olyan lesz. Ajajaj. Hát azért nem lassú. Nem lassú ám.
Azt mondja, szuper volt, úgyhogy nem kell aggódni. Egybe van, nem túl vizes, szuper. Most figyelj! Nem kell soká, csak egy kör. Jó napot. Egyensúlyoz, hallod? Jössz, Anna? Nem! Ó, drukkol innen. Jaj, alig várunk, hogy visszatérünk. Ó, de Hogy nem borul be. nagyon fogaszkodj, Zoli. Más a Bori fiatal. Igen. Nézd, megy a papa. Mama nem megy, mama így. Gyere ide, állunk. Gyere, papa, gyere ide. Ide, gyere, Dani. Ide, ide. Gyere oda föláll. Hát nem megy. Bori. Anya. Jó volt? Gyere ide, álljál. Most kell drukkolni papának, nézzük. Ott van a papa. Pont előbbre nem tudsz megkezdeni. De nem egy lesz! Azon, a kék motoron van, hogy ott, nem látom, ezen viszik ezeket a járgányokat. Autóval. Így szállítják el, rárakják azt a motort, és akkor az autóhoz hozzák. Az a papa megy. Na, milyen volt?